És ezért újra a Jelly Belly kihívás. Egy Dora felfedezős csillámpóli píláma játékkal. Holy shit! Holy shit! Ez akkor át fog ütni, hogy valami úgyhogy most már itt vannak ezek, és készen állok a kajálásra. És megyek, játszok. Gyerünk Dora! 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 Dora, ez az. Az a helyzet, hogy ez a kis Ribi nem fog engem abban megadályozni, nem fogsz megetetni a Jelly Belly-vel, érted? Mert én olyan fasz a játékos vagyok, hoppá, azt hitted le fogok esni, mi? Össze kell gyűjteni az összes ilyen, de miért lagol? Lagol, hallod, egy flash game. Hát hihetetlen, mondjuk ez nem az én hibám. Hát azért ez nem azért, hát azért figyeljen már, azt hitted. 32 méterre már elmentem. 32 méter, 30... Hát ez már nem jó kezdetnek. Nem! A lószart! Már megint fehér. Ez vagy kókusz, vagy babasegtőlő. Azt tudom. Ez finom volt. Ez kókusz. Úgyhogy mehet. Nyugodtan tovább a játék. Bam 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 bam. Ó, ez jó. Ez adja ez az íz. Ez az ízhatás. Ez az ízharmónia. Ez jó volt. Én érzem, velem van a karma. Figyelj, én most olyan szerencsés leszek, csak jót fogok kiúzni. De figyelj, már meg sem fogok halni. Hát ez olyan vicces ez a játék. Ennyi! Gyerünk Dóra, adjad neki! Hú, mondtam én, hogy nincs itt probléma. Össze kell szedni a cuccokat, nem hogy tudjak dashingelni, vagy nem tudom. Ó, ne! Rohadjál meg! Mi az, hogy elém kúrott király izének a várát? Ne, ez ilyen sárga. Az nem tudom mi. Nem tudom mi ez. Ez ananász volt. Ez ananász volt. Hát sorry gyerekek. Sorry. Mi a geci? Elment a játék. A fasz. Hol van? Hát ne basszál már fel! Itt ez a szar. Akkor megint játszak. Run game. Na. Jó van, tudom mit kell csinálni. Rohagy meg. De mi a fasz? Megint a kurva! Megint itt vagyok, faszom. Hát hihetetlen ez a... Fogja magát ezt a rohadt böngészős játék. Megdöglik. Ne. Jó van, oké, nincs probléma. Dóra, kalandra fel! Nagy felfedezőre, Dóra. 1, 2, 3, gyerünk! Toljad neki láma! Ne! Meg ne haj, jó van, most János király vállát azt ér. Most neki! Rohadjon meg, de mi a... Ez egy ilyen narancssárga színű. Hát ez is jó. Csak jó szedek. Tudtam, hogy már... Hát nem tudom, ez ilyen narancs, vagy nem tudom. Nagyon jó. Ez finom. Jó shit! Az meg... Hát le sem nyeltem. Ez ilyen piros. Lássuk, hogy ez milyen. Az is jó. Csak jó. Csak jól fog. Ez a játék, akármennyit játszom. Nagyon jó. Ez is finom volt. Ez ilyen eper van. Nem is tudom mi. Tökéletes. Nem halok meg. Az hogy? Az hogy? De a frémámom a fehér. A fehérben van a legtöbb, esküszöm. Mindig azt kapom ki. Még egy kókusz, király!
Komolyan. 6 percre csak a jót szedem ki. Hát sajnálom, ez egy ilyen videó. Bazd meg! Na itt van egy lila színű, ez hát rossz lesz. És nem. És nem. Hahaha. Vagy de. Ez nem jó! Azt hittem jó! A kezdeti íz olyan jó volt! Közben majdnem Mi a francba halok meg? Basszódj már! Hát hülye... Ja. Jó, ez piros, ettől nem félek. Anyád! Jó, ezt nem eszem meg! Anyád! Ez mi volt? Megint meg... Jó, ez nem érdekel. Ez nem ér. Ilyen sokszor nem fogok bekapni egyet sem. Anyád! Eddig a piros olyan finom, hát igen, most már ugye megeszem a finomat valamiből, akkor most már csak általában csak a rossz lehet. Meg ne hajj, te köcsög! Nem érdekelsz tovább. Hú, ez rossz volt. Nem tudom mi volt. Jó van, ott volt az Nagyvár, király. Oké, most jó leszek. Rohadjanak meg ezek a várak, öcsém. Megint egy ilyen sárga színű. Nem akarom ezt játszani. Ugye valaki küldte az oldalt, hogy milyen ízek vannak, és azt így megnéztem, csak már elfelejtettem, egy-kettőre rémlik, de... És akkor írtátok kommentbe, hogy ennyire nincs rossz íz, hát nem tudom, hogy ti mit tettetek, de... Én nem kínálnálak meg titeket ezzel. Még egy piros. Könyörög meg, kérlek, a normális ízű legyen. Nem érdekel, legyen. Jó, nem csáp tovább. Elég. Fog a faszom ebből lenni. Még van egy csomó. Úgyhogy még... Úgyhogy még jöhet a part 3 is, hogyha akartok part 3-at. Ilyesmi játékot mutassatok nekem, amiben azért lehet is, de azért meg is lehet halni, de nem az, hogy folyamatosan meghalok minden másodpercben. Az ilyen játékok jöhetnek nyugodtan, úgyhogy köszönöm szépen, hogy megnéztétek a Jelly Bellyt. És hello!